Videófelvétel nézőit, és ma azért gyűltünk össze, hogy Verje József professzor úrral, a Magyar Tudományos Akadémia rendes tagjával beszélgessünk, akit elkísért felesége és Marika néni. A beszélgetést azt tegező viszonyba fogjuk folytatni, mert régóta ismerjük egymást, és köztünk ez a megszokott már egy ideje. Az apropó a beszélgetésre az, hogy szeretnénk egy nagyon sikeres életutat bemutatni elsősorban nem csak a kollégáknak, hanem a fiatalabb generációnak, hogy valamilyen módon talán erőt merítsenek ebből, és példa lehessen azért, hogy hogyan lehet itt Sopronban érvényesülni. És most akkor én megkérdeznélek téged a legelső időszakról, talán nem is a gimnáziumról, esetleg arról is egy-két szót, de az egyetemi évekről kell kezdjük. Hát az iskoláról annyit, hogy pontosan a háború éveibe esett bele. Ennek az volt a következménye, hogy a 12 osztály 10 különböző helyen, iskolába, időpontba, délelőtt, délután végeztem el. Két embert szeretnék megemlíteni, két tanárt. Az egyik az a Kovács Adolf nevű bencés tanár, aki matematikát tanított, sajnos meghalt, miközben a gimnáziumba jártam. A másik pedig Íjas Lajos, aki a mai evangélikus Líceumba, akkor Berzsenyi gimnáziumba tanította a matematikát. Szintén egészen kiváló ember volt. Hogy végül geofizikus lettem, illetve akkor úgy kellett jelentkezni, hogy földmérő szakra, és azon belül vált szét a földmérő mérnök és a geofizikus mérnök szak. Abban volt része édesapámnak is, annyiba, hogy ő az egyetemen a kohászkarnak a professzora lévén látta, hogy hogyan szerveződik a geofizikus képzés és a földmérő képzés Sopronban, illetve összeismerkedett Kántás Károllyal, aki a geofizikusok atyamestere volt abban az időben, egészen a tanszék vezetésén keresztül 56-ig, amikor nyugatra távozott. És ő mondta, hogy milyen érdekes az, hogy a fizika és a föld összekapcsolása az milyen lehetőségeket rejt magába. Hát így jelentkeztem a földmérőmérnöki szakra. Elég keserves fölvételi vizsga után, amelyiken akkoriban a fő kérdés a Grösz József kalocsai érsek elleni per megítélése volt. A végén fölvettek avval, hogy hát majd kell vinni az évfolyamot, hogy ezen mit értetek, az sose volt előttem egészen világos, de hogy milyen volt a helyzet, arra két jellemző epizódot érdemes elmondani. Az első, hogy mindjárt rögtön az elején ötletnapot hirdettek a matematika terembe, összegyűlt az egész egyetem, professzorok, diákok, mindenki, és akinek volt ötlete, azt mondja el. És ült a pártvezetőség, meg a szakszervezet, meg mindenki a pódiumon, hát nem akart senki semmit se kiötölni, az egész egyetem. A végén Stasznay Albert professzor jelentkezett a következő ötlettel. A Bajcsy-Ilinszky utcai bejáratnál a nagykapu mellett volt egy kis gyalogos kapu is, amit állandóan nyitva tartottak, és kikopott az aszfalt, úgyhogy ott összegyűlt a víz, hogy azt aszfaltozzák be. Kihívták, és kapott 50 forintot, ami akkor nem is volt megvetendő pénz. A másik eset, az első vizsgán viszont
a kémia tanszéken volt kémiából, decemberben elég hideg volt, ronda téli idő, és akartam bemenni, és pont éberség volt. A portáról ki kellett hívni a tanszékről Hauer Alfredot, aki akkor megbízottként vezethette, mert Romwalter professzor gondolom akkor már nem létezett. Ki kellett jönni a portára és karon fogva bevezetni, különben régebben édesapám adjunktusa volt, úgyhogy nagyon jól ismertük egymást, és úgy mehettem csak be, hogy ő mellettem volt egészen addig, amíg ki nem léptem az egyetemről. Szóval ilyen világ volt. Az első 2 év földmérőként telt el, együtt hallgattuk velem nem, mert az igen. És a gyakorlatra, vagy nyári gyakorlatra a Maszolajnak a Turán majd Jászberénybe telepedett szeizmikus csoportjánál voltam, és a sors úgy hozta, hogy mindig szinteznem kellett. Ott is szintező társasághoz osztottak be. A következő évben, tehát a második után, amikor már geofizikusnak kerültem volna át, akkor Nagykanizsára szerettem volna menni, de az indulás előtti napon hirtelen rosszul lettem, de olyan rosszul, hogy mentőt hívtak, és úgy vittek be a Kuttvölgyi kórházba, hogy kiderült, hogy vakbélgyulladásom van, és egy ökölnyi tájog a vakbelemen. Annak köszönhetem, hogy megmaradtam, hogy a Kuttvölgyi kórház akkor a pártnak és az akadémiának a kórháza volt. Édesapám akkor már akadémikus volt, és Pesten laktak a szüleim. Úgyhogy így jutottam hozzá Magyarországon az elsők között Sreptomycinhez, aztán kiengedtek, hogy később meg kell operálni, a nyár végén visszafeküdtem, ugyanolyan tájog volt, de szóval elég keserves volt, de mégis csak sikerült a geofizikát folytatnom. Helyileg ott, ahol ma van a fizikatanszék, mert akkor olyan rendszer volt, hogy geofizika, fizika, elektrotechnika együtt, tehát Simonyi Károly már elment az egyetemről, a Soproni Egyetemről, az elektrotechnikára egy docens, Vörös Imre volt, aki oktatta, a fizikát pedig a geofizikusként működő Csókás professzor, illetve Lux András már a kezdetétől, tehát nem csak a geofizikus, hanem a geodéta időszakban is. Aztán ezt megfejelték egy nagyon érdekes módon, ugye külön hallgattunk elméleti fizikát később, 2 évet, meg matematikát is megfejelték, és ennek az előadója az a Dér Zoltán volt, aki előtte a gimnáziumban énektanárként tanított már engem. És akármilyen furcsán hangzik is, kiváló tanár volt, nagyon jó jegyzetet is csinált, egy baja volt, hogy annyira szórakozott volt, hogy ez egyszerűen elképesztő. Egyszer kezébe adtak egy jó nagy darab vasat, hogy mutassa a merev testet, és elfelejtette letenni. 1 órán keresztül tartotta a kezébe azt a vasdarabot, nem tette le. Ki az évváltás? A zsebkendőjét örökösen összecserélte a táblatörlő rongya, és az is előfordult, hogy elindult, ahogy a Szegeden a Rédei professzorról mesélték, hogy elindult a sorompóig, és elfelejtette, hogy az egyetemre indult, és hazament. De különben kiváló volt, de előadónak is jó volt, jegyzete is jó volt, tehát nem volt vele semmi probléma.
harmad délután itt helyben Csókás professzor mellett egy radioaktív Brühl-Kjær műszernek a vizsgálata lett volna feladatom, de a műszer sajnos nem volt alkalmas semmiféle mérésre. Az utolsó évben meg, hát akivel később nagyon jó viszonyba kerültünk, Posgai Károly vezetésével, az Ötvös Intézet szeizmikus csoportjánál voltam, Esztergomban, és hát mit kellett csinálnom? Hát nem is lehetett másról szó, mint szintezésről. Úgyhogy én egész életemben az egyetemi időszakban szinteztem, még a nagygyakorlaton is, akkor graviméteres mérést csináltunk a Bánfalvi mozitól a Bécsi dombig, ott is én szinteztem végig az egész területet. Hát így jutottunk el az egyetem végére. 25-en. Mi volt a diplomamunkád? Az enyém hát nagyon közel volt a későbbi területemhez. Gravitációs maradék anomália számítás, tehát tulajdonképpen matematikailag kellett megközelíteni azt a felületet, amit a gravitációs térképen a gravitációs tér alkot, és abból kiemelni a pozitív és a negatív területeket, amihez hát mindenféle kiolvasási trükköket, nem lévén akkor még semmiféle számítógépes lehetőség, kellett olyanokat vizsgálni, hogy hány pontot kell a kör menti, körátlagokat kellett képezni különböző távolságban, mérési ponttól, hány kör kell, meg ilyen dolgok voltak. Állítólag később Steiner professzor föl is használta azt, amit csinálta. És a vége az lett, hogy hát összeismerkedtünk feleségemmel, ugye 56. április 22-én volt ha jól tudom, a diplomavédés, és a következő nap volt az eljegyzésünk. És akkor már kezembe volt a papír, se szó, se beszéd, egy papír, amelyiken előírták, hogy május 3-án Pécset az uránbánya, akkor bauxitbánya néven működő uránbánya személyzeti osztályán kell jelentkeznem. De nem csak neked a fél évfolyamhoz. Ez fél évfolyamnak kellett meg. Hát, és ez itt érdekes volt, talán még érdemes megemlíteni ehhez, hogy nekem az az érzésem, hogy nagyon tudatosan válogatták ki az embereket, akik oda kerültek. Oda kerültek a legkevésbé megbízhatók, tehát akiket nem sikerült erőteljesen beszervezni. Politikailag természetesen, és oda kerültek a legmegbízhatóbbak. Mintegy azoknak az őrizetére voltak bízva azok az emberek, akik hát megbízhatatlannak számítottak. Az 50-es éveknek a politikája mennyire nyomta rá a bélyegét itt az egyetemi oktatásba? Tehát volt-e valami ezzel kapcsolatban valami tapasztalatod? Tehát most ez egy ilyen információ volt, hogy hogyan válogatták például össze azt a kezdőtársaságot, hogy itt is a politika beleszólt ezekbe a dolgokba. Hát biztos nagyon beleszólt. Hát természetesen ugye volt először politikai gazdaságtan, meg de végig először marxizmus, leninizmus volt 2 évig. Ugye a párttörténetet, a Sztálin-féle párttörténetet tanultuk. Utána meg 2 évig politikai gazdaságtan volt, és természetesen orosz nyelv, amit akkor ott kezdtünk el, tehát középiskolában mi még nem tanultunk oroszul, és hát nagyon kellett vigyázni avval, hogy az ember hogyan készül fel a marxizmus és a polgáz vizsgákra. Nekem volt egy érdekes esetem, nyoma is van a Kisalföldnek egy akkori számában, éppen vizsgáztam. Bejött a Kisalföldről egy újságíró,
és valamelyik pártkongresszusnak az anyagát kellett, tehát ott kimondott beszédet, Lenin mit csinált, meg Stalin mit csinált, meg mit csináltak a gonosz árulók. És az újságíró úgy belemerült az oktatóval a beszélgetésbe, hogy én közben szépen az egészet olyan jól ki tudtam másolni a füzetemből, hogy hát majd már attól féltem, hogy túl jó lesz a feleletem, ami annyiba be is bizonyosodott, hogy másnap a Kisalföldben megjelent, hogy az újságíró írta, hogy milyen kiváló felkészültségűek a hallgatók a marxizmus, leninizmusból, és az én vizsgámra hivatkozott. Szó volt orosz nyelvtanulásról. Idegen nyelveket mikor kezdtél el tanulni? Mert később ez nagyon fontossá vált. Hát igen, az valóban úgy van. Hát a legelső idegen nyelv, amivel összeismerkedtem, ott, ahol laktak a szüleim, az Ősz utcában, a környéken rengeteg poncitter volt. És a házunkban is lakott egy család, a Brasenscheitz Oszi, persze nem Brasenscheitznek, mindenki csak Brassernek hívta. Hát volt sokat szórakoztunk, hát ő is poncitter volt. Az utca végében meg lakott a Stubenfold néni, ahova gyakran elküldtek, hogy ez vagy az, vagy amaz, mindenféle zöldség volt nála, és akkor a Stubenfold néni nekem mesélt. Na és hát úgyhogy én elég jól értettem a poncitter nyelvet, az volt az első, és amikor már iskolába jártam, akkor a szüleim felfogadták a Mayer Walburga nevű német kisasszonyt, hogy tanítson németül, és azon döbbentek meg, hogy egyszer mentem, hogy hasonlít ez a német ahhoz, amit a Stubenfold nénivel beszél. Hát ugye annyira poncitterű volt, hogy hát a szavak sokszor egyeztek, de hát sokszor nem egyeztek. Hát ez volt az első nyelv. A második nyelv, amit elkezdtem tanulni, az a latin volt, hát ugye akkor a Vencés gimnáziumban az egyértelmű volt. Utána a harmadiktól tanultuk a németet, ötödiktől a franciát, amit meg kell mondanom, hogy az egy egészen kiváló és hosszú ideig velünk kapcsolatban maradt ember volt, Legény János tanár úr, a Jean, aki Franciaországba végzett, nagyon szórakozott ember volt, de tanárnak is csodálatos volt, tudott egy fél tucat nyelvet, és még hogyha valakinek problémája volt matematikából, azt is segítette, sőt, amikor már nem volt más állás lehetőség, akkor a Berzsenyi gimnáziumban matematikát tanított. Élete végén teljesült nagy álma, és hogy hívják a Lékai bíborosnak a közreműködésével pappá szentelték, és az ő idegen nyelvű levelezését bonyolító titkárra lett. És vele találkoztunk véletlenül Párizsban az első útunkkal. Jaj, az nagy. Az már veszedelezett. Nem. És tehát ez volt a harmadik nyelv. És komolyan angolul akkor kezdtem el tanulni, amikor egyedül maradtam 52-ben, tehát másodév elején, a szüleim ugye akkor az egyetemmel elmentek, hát nem Miskolcra, hanem Budapestre, és úgy kezdtem el tanulni, hogy egy könyvet kezdtem fordítani. Úgyhogy beszélni tulajdonképpen nem is nagyon tudtam. Nem volt nyelvtanár, nem volt nyelvkönyv, hanem egy angol könyv. Egy angol könyv, mégpedig egy nagyon, az írójára már nem emlékszem, de a címe az volt, hogy Moran Chambers Smiled, hogy Moran Chambers mosolygott, már nem tudom miről szól, de nagyon buta. De mikor mit tanult, akkor még oroszórára jártál. Mikor elbúcsúztuk, azt is olaszórára Zsalhoz. Még akkor erről hadd mondjak el egy érdekes történetet. A
az angolról. Amikor bekerültem a Kutvölgyi kórházba, akkor édesapámnak egy régi angol ismerőse, akit még a Jamboree idején szállásoltak el valamennyi időre az Ősz utcában, az előfizetett egy angol könyvklub köteteire. És azok között volt a Lloyd Douglasnak a The Rope című könyve. Ez magyarul is megjelent azóta. Egy nagyon érdekes történet, hát Krisztus köntösének, aki a tulajdonosa lett, hogy azzal... Köntösre a sorsot vetettek, és ezt a könyvet én több példányban megvettem, és meglettem minden barátunknak, apámnak is. Szakálltermet, mindenkinek ezt, mert ez olyan vétvaság volt. És ott olvastam a kórházba. És mellettem feküdt valaki, akiről annyit tudta, hogy Zoltán. Jóval idősebb volt nála. Hát azt mondja, hogy mit olvasok. Mondom, hát ez nem magyarul van, angolul van. Azt mondja, jó, azért megnézni. Hát megnézte, láttam, hogy egy kicsit csóválja a fejét, és utána mondja, nagyon érdekes, nagyon érdekes. Hát kiderült, hogy Keszthelyi Zoltán volt, az Írószövetségnek a párttitkára, aki hát valóban fordító volt, tehát a neve most is szerepel, de hát egy egészen szélsőséges, elkötelezett ember volt, de aztán nem lett belőle baj, becsületére legyen mondva. Tehát ez annyi kellett, amikor eljutottál a diplomáig, addigra már 4 nyelvvel megismerkedtél, ami azért a mai viszonyok között is eléggé kivételes, mert sajnos a jelenlegi végzetteinknek nem kis része azzal szembesül, hogy csak egy végbizonyítványt kap, és a diploma átvételéhez addig kell várni, amíg az első nyelvvizsgáját leteszi. Nos, tehát akkor végzés után Pécsre kerültél. Folytassuk innen. Mi történt Pécsen, az uránbányánál? Hát úgy lehetne talán mondani, hogy a munkaszervezésnek a létező leglehetetlenebb formája volt, amit ott csináltak. Engem megtettek csoportvezetőnek egy GM-csővel kutatócsoporthoz, volt azon kívül még levegő elemző, tehát ilyen ion kamrák is, és volt vízből radioaktivitást, tehát gázt mérő berendezésünk is, de a 12 embernek a GM-cső fel kellett volna mérnie. Ezek az emberek úgy az utcáról kerültek oda. Volt olyan, aki még térképet se látott, térkép szerint kellett volna, méghozzá nem katonai térkép, hanem egy róla tussal lemásolt, erre volt külön egy lány, egy geológus technikus, aki a térképeket másolta, aztán szépen ozalittát, lilánra másolták, azon én húztam egy vonalat, azon kellett volna végig mennie. Hát persze egyszerűen képtelenek voltak rá. A előírt napi útvonal, hát azon 10-15, néha 20 kilométer volt, de amíg oda eljutottunk a kiinduló pontra, addig még 5-10 kilométert menni is kellett. Első lakásunk Egerbe volt, amíg eljutottunk a Szendrői hegységbe, ahol például a mérés folyt, addig eltelt legalább 1 óra, hanem másfél, este ugyanaz, de nem számított bele a munkaidőbe. Akkor kezdődött a munkaidő, amikor az utolsó ember leszállt az autóról. Úgyhogy, és akkor ez sem még a orosz geológus, aki velünk volt, az berendelt magához, nem volt a főnököm, de ő berendelt. Este 10 óra felé gyomorbajos volt, nem tudott aludni, és akkor éjfélig még az aznapi mérési eredményeket kellett neki elmagyarázgatni. Hát szóval egyszerűen abszurdum volt, az a mérés, az semmit se ért. Illetve volt 2-3 ember, amikor jöttek ellenőrök,
Hát az egy nagy eset volt, a nagyfőnökünk egy Bazsenov nevű geofizikus volt, akkor éppen felső tárkányról mentek a mérési vonalak, tehát a bükkbe, és ott volt egy Varróházak nevű ertvész terület, és hát akkor nagyon tudtunk menni. Hát naponta volt, hogy 50 kilométert jártunk, különben az nagyon szép és kellemes kirándulások voltak. Magam mellé vettem a legjobb, leghosszabb operátor, és elmentünk a Peskő, Cserepeskő aljához. Hát az bizony elég hosszú volt, meg volt egy 700 méter szintkülönbség, és azt 3-szor megtettük. Úgyhogy visszafelé már Bazsenov-eltás nagyon elfáradt. És ugye az volt az előírás, hogyha közben sziklát látunk, csupasz sziklát, akkor oda kell menni el megmérni. Hát láttunk sziklát, hát mondtuk, akkor megyünk föl. Jaj, most hagyjuk ki, magyarázta. Hát mondtuk, de hát nem szabad. De most az egyszerű fölment alóla. Hogy üljünk le egy kicsit. Hát mondtuk, hogy nem szabad, mert hát oda kell érnünk a találkozó helyre, megütött időpontra. Ott nem volt szabad a kocsinak várni. Ha nem volt ott valaki, akkor az annonnal elment, és akkor kocsinak vissza kellett érte mennie. Hát a végén minden szabályt megszegve értünk be az utolsó pillanatban, méghozzá úgy, hogy előre kellett menni az operátornak, az sem lett volna szabad, hogy várjon egy kicsit a kocsi, a Bazsenov-eltás utasít. Úgyhogy utána minket nem ellenőriztek. És hogy milyen színvonalon álltak, jött a hegyvezetőség, a vállalat igazgatósága ellenőrizni, és akkor nagyon megdicsértek, hogy milyen csodálatos munkát végzünk, és akkor mondták, hogy hát igen, most folyik az uránkutatás, de reméljük, amikor legközelebb jönnek, akkor már nem csak urán, hanem vasat, rezet, meg más fémeket is fogunk kutatni, ugyanáltal a módszerekkel. Kiemcsőben. Érdekes vezető Zsolybort szakmai. Operátora pár éve fölismerte Sopronba. Azt volt a legügyes operátor, és összolított az utcán, így tűdült, hogy... Hát persze, voltak közöttük kirúgott egyetemi hallgató, volt 4 vagy 5, a 12-ben. Volt olyan, aki folyton a rendőrségen kötött ki, mert valamit lopott, hát szóval egy rémálom volt. És a végén, hát ugye a forradalom alatt áttelepültünk Nagykovácsiba, ott kellett volna kezdődni a mérésnek. 22-én mi mértünk, 23-án is mértünk, és 24-én azt se tudtam, hogy kitört a forradalom, ugye, mert hát estig mértünk. És ki akartam menni Nagykovácsiba, és akkor aki a szüleimnél laktam. Hát ők ott laktak a Budának majdnem a Nagykovácsi felé eső részén, és aki ott lakott a házban, még jött, hogy hát nem megy ám a közlekedés, már lőttek Pestre. Úgyhogy aztán másnak kerültem ki, akkor meg vissza nem tudtam jönni, mert akkor volt a sortűz a parlament előtt a Kossuth téren, akkor megindult ott kinn a közlekedésre, vissza már nem jöttek, úgyhogy a sofőrünk, a teherautó sofőr, aki kiszállított minket a terepre, az bevitt hát a szüleim lakása közelébe, de ott én is, meg az a geológus technikus, aki ugyancsak velünk volt, elváltunk tőle, mert ma akkor a Stalin Akadémiánál, most nem tudom mi a neve, már lövések voltak, és onnan gyalogosan indultunk. Hát a geológus technikussal én találkoztam utoljára, tőlem kérdezték, hogy hát mit tudok, nem tudok semmi. Hát valami. Az ördögároknál ugye ott ki lehetett jönni, ott elég nagy harcok voltak. És úgy kerültem Sopronba, közben. Én már akkor később Városra kerültem, ugye? A geodézi kutatóban is tudtam, hogy kik diszidáltak, geofizikus is többek között, és így szóltam, hogy pályázzon a diszidált helyére, és ő, már Jóska is, és én is egy diszidált helyére kerültem állásba. De hát én is. Mondott ez Alvidi, én meg Kerened László, a fizikus. Nem merült föl
föl benne, hogy elvadjátok az országot? Nem berült fel, hát nem, mert a családot nem akartak végüsíteni. Pedig hívták, mikor ki voltak először Svájcban is, hogy maradjunk ott. Hát avval voltak problémák, mert nyertem, akkor volt egy olyan, hogy Fulbright ösztöndíj, elnyerte. Akkor már megvolt a lányunk is, de nem engedtek ki. Ez Amerikában egy év lett volna. Na, akkor... Kezdjük akkor a GDK-s időszakot, az kezdődött 57-ben. 57, hát az egy nagyon érdekes kedvenc volt, mert 57. január 1 és 15 között Sopronban is, meg Pécsett is volt állásom. Tudni, Pécsett vissza kellett mennem az holmiaimmal elszámolni, és Sopronban még január 1-től fölvettek, aztán később ez sok problémát okozott, de hát mindegy, végeredményben. És akkor 57. augusztus 1-én kezdődött a Nemzetközi Geofizikai Év. És arra az akadémia valamivel bőkezükben tudott pénzt előteremteni, úgyhogy arra megépült, akkor már félig készen volt a geofizikai, tehát a Geomágneses Obszervatórium, amelyik Ferkőboz és Hidegség között körülbelül feleúton van, de mivel Nagyszenki Ársfasor vége az onnan pár száz méterre van, Nagyszenkről nevezték el, gondolva arra is, hogy Széchenyi nevéhez fűződik. Később meg is kapta a Széchenyi István Geofizikai Obszervatórium nevet. Na, ennek a műszerezése folyt akkor, méghozzá érdekes módon Kínában nagyobb műszerexpedíció ment Magyarországról, tehát geofizikai expedíció. A szeizmikus mérések mellett földi áramméréseket is végeztek, és ezekhez a műszereket a geofizikai mérőműszergyár soproni részlege végezte, és amellett elkészült, hogyan mondjam, a melléktermékként az obszervatórium számára is regisztráló műszer, legalábbis 2, és az elkészült, a Kínának szánt műszereket pedig kipróbálásra a zalai mérési területre, ami különben tehát megbízásos munka volt. Oda telepítették le, és ott folytak mérések. Hát ebben mind a kettőben eléggé belekeveredtem. Persze, akkor egészen mások voltak a viszonyok. Például nem volt buszközlekedés, hát 12 kilométer az obszervatórium. Ha valamiért ott kellett maradni éjszakára, akkor bizony előfordult, hogy utána szépen hazasétáltam Pajnálba, amikor már nem volt tráfik. Nagykó volt, akkor volt, hogyha sílétszer mentek ki. Egyszer nagy hó volt. És Már nem ő, hanem ő kollégája. És sílétszerre mésze. És hát persze még az is külön probléma volt, hogy a legszorosabb határzák az ottani úttól 200 méterre volt, úgyhogy komoly gondok voltak néha az ide-oda közlekedéssel, nem akartak kiengedni, beengedni, hát szóval elég viharos volt. Viszont ennek az obszervatóriumi tevékenységnek köszönhettem, hogy életemben az első külföldi utat 58-ban a Német Geofizikusok Szövetségének Lipcsei vándorgyűlésére vezetett, aminek az volt a nevezetessége, hogy ez volt az utolsó közös, amelyik Kelet- és Nyugat-Németország részéről együtt volt,
Hát számomra az első külföldi út volt, és egy kicsit nem tartottam még magyarul se előadást előtte, ott meg németül kellett beszélnem. Hát addigra már egy kicsit el is felejtettem, mert hát ugye itthon nem nagyon szerették a német beszédet akkor. De hát azért valahogy megvolt, és az az óriási nyereség volt belőle, hogy megismerkedhettem azokkal a német kollégákkal, akik még életben vannak, hát mai napig is tart a kapcsolat. Mi vannak már, akik érjétek? Tehát sokat jártak ide. Például az, aki tavaly előtt halt meg, az nálunk élte végig a berlini fal leomlását, meretten nézte a tévét, éppen náluk. Bocsánat, tehát úgy is akarta. De bekagyél. Sokan figyeltük azt a folyamatot. És még tehát ahol Potsdamban laktam, akkor egyszer ott még megvolt a fal, az átjárónál még valamennyire ott állt a határőr, de nyugodtan átengedtek, úgyhogy életemben akkor voltam először Nyugat-Berlinben, de hát állítólag, vagy hát legalábbis azt mondtam, hogy virágot szedni, de nem mondtak rá semmit. Az volt a furcsa, hogy ott volt egy Stück nevű katonai kórház, az Nyugat-Berlin területén Kelet-Berlinhez. Ott én is jártam, mert jó tanulmányító voltak kétszer, és ott pont ezen a folton, ami Kelet-Németországnak szól, de Nyugat-Németország. Na és az a furcsa időbeli egyebezés volt, hogy 57, tehát amikor én elkezdtem dolgozni, az volt az az év, amikor az egyik legrejtélyesebb a földi mágnestérben lejátszódó jelenség magyarázatára megszületett az alapvető ötlet. Hát röviden az volt, hogy ugye kevéssel előtte Hannes Alfvén, a Nobel-díjas svéd fizikus ismerte fel a magnetohidrodinamikus hullámoknak a létét, és a Dancy professzor az Imperial College-ba Londonba, ő tudta ezt alkalmazni a földi mágnestérre, hogy abban a mágnestér erővonalai mentén ilyen körülbelül 20 másodperces periódusú, ide-oda szaladgáló hullámcsomagok vagy részecskék létezhetnek, amik a Föld egyik ionoszférájától a másikig szaladnak, és közben a futási idő attól függ, hogy milyen ott a mágnestér meg a részecske sűrűség. Hát ez pont akkor jelent meg, különben Dancy professzorral még életében még többször is tudtam találkozni, egy nagyon szimpatikus, barátságos ember volt. Állítólag ő is volt Nobel-díj jelölt, pontosan ennek a fölfedezésnek a nyomán. Úgyhogy ezek a geomágneses pulzációknak nevezett jelenségek, ezek lettek azok a események, amik elsősorban szinte egész a kutatói pályán végéig az, amelyik tulajdonképpen 1999-ben a nálunk is volt teljes napfogyatkozás idejére esett, addig ez volt a középpontjában, és ehhez kapcsolódva, hát bizony a számítógép az kellett hozzá, nem lehetett elkerülni. 1961-ben a 60-as népszámlálás után egy évvel a népszámlálás számítógépén, amely érdekes módon egy dán gyártmányú, méghozzá geofizikai célra gyártott gép volt, akkori Kumbéla Ludovika téren volt ez a statisztikai hivatalnak ez a számítógépes részlege, ott dolgozott a Geofizikai Intézetben lévő kolléga, a Zilaki Sebes Lászlónak a felesége,
annak révén volt lehetősége ott számolni, úgyhogy ott kezdődött a számítógépes működés, aztán folytatódott Ez már ez hányban lehetett ez a 61-ben. De hát 61-ben. szobányi volt az a számítógép. Hát olyan volt Szobák még, között, hogy de- kis drótokat kellett bedugdosni megfelelő Űrkártyás. logikai? hát lukakba, és avval létrehoznia, tehát még nem is gépi programozás volt, gépi kódú. A gépi kódú programozás viszont az volt, hogy a Cellatron gyárnak a gépét, hát valamikor a 60-as évek végén szereztük be, és a Miskolci Egyetemről volt egy kolléga, aki felokosította, de bevallotta, hogy ezt a felokosítást egyedül mi használtuk meg, még ők saját maguk. Tehát úgy, hogy a gépi kódú programozásban volt olyan lehetőség, hogy a címeket lehetett módosítani. Ez volt az az okosítást, ami létrehozott. Tehát nagy ciklusokat lehetett létrehozni. Tolvay Lászlónak a felesége, mai felesége ült ott abban a szobában, ahol ez a gép volt, luxalagos gép volt, 2 luxalag olvasó volt egymás mellett, és a luxalagok úgy mentek, hogy a plafonon voltak görgők, és azokon ment a végtelenített szalag körbe, úgy végződött, úgy történt a gépi kódú szűrés. Ugye, mert több szűrővel, a szűrő volt a másik luxallag olvasóban. Úgyhogy És ez akkor hátrányt jelentett egy ilyen kezdetleges technológiával dolgozni, vagy előnyt jelentett, hogy már volt számítógép a többi kollégával szemben, mert azért ezzel küzdeni kellett egy ilyen eszközzel. Hát olyanokat tudtunk megcsinálni, amit más nem tudott. Hát akkor egyáltalán előny volt. Előny, persze, óriási előny volt. Az a gép az nagyon sokáig működött, utána a szombathelyi szatellitkövető állomásra került, még ott is működött az okosítása. Utána a következő az egy Hewlett-Packard volt, még azt is programoztam, de hát azt már Basic-be. Tulajdonképpen azt a programot is még én csináltam, ami aztán később Basic nyelvű. átalakítva mondjuk úgy, hosszú ideig szolgált az intézet másik oldalú tevékenységének, már a geofizikai rész tevékenységének a másik oldalához, a földi elektromágneses tér segítségével való mélyszerkezet kutatásnak a feldolgozására. Tehát ott lényegében az van, hogy mozgóállomásokkal települtünk le, hát úgy éppen a közelmúltban, unalmas órámban, ugye, amikor nem volt semmi kedvem más hallgatni, mert hát olvasni nem tudok, számoltam össze, hogy körülbelül 100 mérési állomáson voltam, valamivel kevesebbik részén, mint 1-3-7 napos mérés végzője, a másik részén meg az állomás kitűzője. Tehát végigmértük az egész országot, a Szabolcsnak a legészakkeleti csücskétől Zala megyenek a legnyugatibb csücskéig, és Acsalaktól Battonyáig, tehát. Jóformán nincs a település, jól nem tud valamiképpen. És hát ez óriási változásom. De hát a film kiértékelés is szörnyű volt, hogy ahányszor bementem a szobájába, mindig filmet értékelt ki, és jegyezte róla az adatokat. Ez analóg rögzítés. Ami Analóg mérés. Hát éppen ezt akarom mondani, hogy ez ugye eredetileg úgy volt, hogy analóg mérés filmre, vagy papírra, sátorba, fenéklap nélküli sátorba, ami nem mindegy, mert befolyik a víz, ugye az a műszernek nem túl előnyös.
szalmazsákon aludva. Hát ez, hogyan mondjam, nem volt leányálom, főleg egy esősebb időszakban, aztán jött Igazi katonai életnek megfelelő körülmények. aztán fokozatosan jött, ja, és akkumulátorokkal, ugye akkumulátorokat folyton tölteni kellett vinni, tehát a kocsi nélkül bizony nagyon nehéz volt, tehát, de azért hát mindenre volt megoldás. És aztán fokozatosan jött, hogy már hálózsákokkal vagy gumimatracokkal mértünk, hogy fenéklapos volt a sátor, de hogy milyenek voltak a viszonyok, az elég későn volt már a 70-es évek végén, vagy a 80-as évek elején. Nagyon sokat mértünk a Móriárokban, meg a Makó Hódmezővásárhelyi árokba, tehát az ilyen mély területeken. Ez éppen Mórtól délre Heréd és Magyaralmás között volt. Letelepettünk, és jött egy óriási szélvihar aznap este. Hát az csak annyit okozott, hogy a sátrakat megbontotta, minden ilyen probléma volt, és utána jött egy olyan felhőszakadás, hogy ugye Magyaralmás felé egy domboldal volt, olyan víztömeg zúdult le, hogy egyszerűen vagy túllépett a sátrak védelmi vonalán, befolyt a sátor alá, úgyhogy a műszerek faládába ott tuszkáltak a víz tetején, de hát szerencsére nem lett semmi bajuk. De hát tulajdonképpen ennek a mérési programnak az alapján történik ma is még az a kutatás, ami a magyar terület, sőt a környező vidéknek a elektromos mélyszerkezetét vizsgálja, hiszen ez egész országban szétszórva volt. Most már inkább kiválogatnak egyes területeket, tehát például a Bakonyban, azt Bakonybélnél fedeztük föl, a Gerencapatak völgyébe, ugyancsak egy olyan esetben, amikor majdnem elvitt a víz, hogy hol vannak olyan területek, ahol hát érdemes ezeket a mélyszerkezeti kutatásokat már részben nyersanyagkutató szempontból is vizsgálni. Úgy tudom, te kezdtél el foglalkozni itt a geomágneses pulzációkkal, ezeknek a rögzítésével, és a te javaslatodra épült ki egy hálózat, ami Finnországig is elért. Igen, hát az volt az érdekessége a dolognak, hogy hát először is kellett ahhoz, hogy komolyan lehessen lépni, digitális regisztrálás. Hát ennek az az érdekessége, hogy Széles Gábor, aki ma hát elég ismert emberré lett, az hosszú évekig dolgozott azon, az obszervatóriumban ült és azon dolgozott másodfoglalkozásként, hogy digitális műszert hozzon létre. Nem is lett volna probléma, meg is csinálta, csak az alkatrészek nem bírták a folyamatos működést. Amikor végre elindult, amiben nagy szerepe volt, hogy a Gyesed villamosításakor a bennünket ért károk, tehát bizonyos zavarok jelentkeztek a elektromos vezetékek révén. Akkor kaptunk egy elég nagy összeget, abból meg tudtuk venni Angliából egy digitális műszert, és erre alapozva jött létre az a mérőhálózat, amelyik Finnországban egészen fönn északon, tehát Sodankylä talán a legismertebb hely, az a Rovaniemitől még északra van, Nurmijärvi, aztán a egykori NDK, később már német állomások, cseh, magyar, Bulgáriában mi létesítettünk állomást, aztán később rájöttünk, hogy az sehogy sem működik, de Olaszországban L'Aquila, ami szintén egy hosszú együttműködésnek volt a kezdete. Ez a hálózat működött, és
annak tulajdonképpen ami a legérdekesebb eredménye volt, hogy két elképzelés létezett arra, hogy ezek a pulzációk milyen periódussal jelentkeznek. Az egyik, hogy a bolygóközi térben, tehát még a földi mágnestéren kívül, jó messzire a Földtől, a Föld mágnesteréről visszapattanó részecskék, azok keltik azokat a hullámokat, amelyek bizonyos esetben be tudnak hatolni a Föld mágnesterébe, és eljutnak a felszínig. Ezen nagyon sokat vitatkoztak, de a végén nem volt mit tenni, el kellett fogadni, mert annyira egyértelműek voltak a bizonyítékok. Tehát ez az egyik lehetőség. A másik lehetőség, hogy a Föld mágnesterében alakulnak ki, attól függően, hogy az erővonal mentén milyen a részecskesűrűség, meg milyen a mágnestér, és az a furcsa, hogy a közepes szélességeken ez a két periódus hát elég közel van egymáshoz, mondjuk így. De megfelelő szűréssel, meg más módszerek is léteznek rá, tehát szét lehet szűrni a kétfajta jelet, és akkor lehet látni, ahogy megyünk a Földön észak felé egyre magasabb vagy alacsonyabb szélességre dél felé, akkor az egyik jelnek a periódusa változik, ez keletkezik a földi mágnestérben, a másik jel pedig mindenhol egyforma periódusú marad, tehát nem változik a periódus, az jön a bolygóközi térből. Tehát földi méréssel végeredményben ezekkel a jelekkel meg lehet mérni a tőlük messze kinn a bolygóközi térben, tehát sok ezer kilométerre, kb. 6 földsugárnyira, vagy 10 földsugárnyira, tehát mondjuk több tízezer kilométerre lévő mágnestérnek a térerősségét. Hát ez egy egész egyedülálló lehetőség volt. Hát ez volt tulajdonképpen ennek a hálózatnak tényleg hát nemzetközi folyóiratokban is sokat hivatkozott eredménye. A másik az egy másik hálózat volt, amely hát furcsább körülmények között jött létre, a 99-es napfogyatkozás, akkor már természetesen javába ment ez a digitális regisztrálás. Ott egyrészt a japánok hoztak létre egy állomássorozatot, egyszer a japán kolléga révén már akkor ismerettségbe kerültem, ő közben akkor visszavont a ottani Jubotó professzorra, és az Angliába, Németországba, nálunk, aztán Közép-Afrikába és Dél-Afrikába hozott létre állomásokat, és ehhez sikerült hozzákapcsolni a német, akkor már hát persze közös német, potsdami szervezésű, rengeteg állomásból álló hálózatot, és ebben sikerült kimutatni azt, amit nem akartak elhinni, hogy a napfogyatkozás alatt is megváltozott ezeknek a jeleknek a tevékenysége. Hát ez olyan hosszú vita volt, hogy a 99-ben megjelent cikk hosszas vitatkozások után 2007-ig tartott, amíg sikerült megjelentetni, de hát végeredményben kiderült, hogy hát így volt, valóban így volt igaz. De más hasonló eredményt még mai napig sem hallottam, nem tudok. A tudományos életben a publikálás az a eredményközlésnek az elsődleges és legfontosabb formája, és hát 70 éves születésnapod alkalmából, de jól emlékszem, akkor kollégáid összegyűjtötték a publikációidat, és bekötötték, de a mennyiséget szeretném úgy visszaidézni, hogy 4 ilyen vaskos kötet volt, 6 ilyen vaskos kötet volt, hát ez elképesztő ez a... 244.
van körülbelül a publikáció. Körülbelül egyforma arányban van benne magyar nyelvű, Magyarországon megjelent idegen nyelvű és hát külföldi folyóiratban megjelent idegen nyelvű, tehát a három körülbelül egyforma. És a publikációkkal kapcsolatban hát 50 évig volt szerepem az intézetben készülő idegen nyelvű folyóirat szerkesztésében. Először névtelenül, aztán fokozatosan eljutva a főszerkesztésig, ami épp úgy teljesen átalakult, mint minden más a tudományos kutatásban. Tehát először még kézírással kaptunk néha cikkeket. Érdekes módon egy nyugatnémet professzor, a Wolf professzor ott mindig kézírással küldte a cikket. Ezt le kellett gépbe tenni. Le kellett gépelni. És hát aztán fokozatosan, amiben belekeveredtem, az volt, hogy a folyóiratok, illetve a folyóiratokban megjelent cikkeknek a hatékonyságával szinte azt kell mondanom, hogy az idei évig is hosszas, nagyon keserves vitáim voltak. Az első rögtön az volt, amikor ismertté vált, hogy a Bostonban van egy cég, aki összegyűjti a világon egy bizonyos mennyiségű folyóiratból a hivatkozásokat, és hozzárendelik a cikkekhez, és ez nyomtatott formában hozzáférhető, akkor még úgy volt, hogy a folyóiratoknak nincs semmi visszhangja, mert a listában nem szerepel. Hát azzal kellett kezdeni, hogy bebizonyítani, hogy igen, abban a listában csak azok a folyóiratok szerepelnek, amelyikre egyáltalán figyelik, hogy hány hivatkozás van. Ezt már nem nézték meg. Amikor kiderült, hát az megint egy külön háború volt, hogy bekerüljön az adatbázisba, most már benne van, és nem is olyan rosszul szerepel. Úgyhogy ez végig kísért. Eredetileg 4 nyelvű volt a folyóirat, német, angol, francia, orosz. Hát orosz nyelvű cikk nem nagyon sok volt, francia se, de német és angol az bőven volt. Tehát egy-egy cikkkel néha 100 levelezés, 100 levélváltás is volt, amíg végre megjelent. De hát hogy segítsége, aki csinálta azok? 1000-nél több cikk volt, ami nyilván tartottunk. Most már 2000-ön is túl van. Lát, szóval ez a... De hát És még hadd tegyek hozzá, ez egy kicsit rossz májú megjegyzés, hogy az a 2 cikk, amelyiket saját magam, mint talán legsikeresebbet tartok számon a saját műveim közül, avval volt a legtöbb bajom. Méghozzá szomorú kimondani, de azért, mert mindkét esetben volt valaki, akinek az érdekeit sértette, és aki közel állt a folyóirathoz. Az egyik Amerikában volt, amerikai folyóiratban kanadai kolléga volt, aki elgáncsolta, azt hát ki is derült. A másik Japánban volt, ugyancsak egy amerikai kolléga, de annak nem tudom biztosan ki volt, de hát teljesen értelmetlen bírálatokat írt, de a folyóirat elfogadta, mert a folyóiratnak a véleménye szerint pont a napfogyatkozású cikkről van szó. A napfogyatkozásnak nem volt olyan hatása, amit mi kimutattunk. Úgyhogy ez számomra egy megdöbbentő dolog a mai napig. Azon kívül visszautasított cikkem nem volt. Hát ez tulajdonképpen ezek közül az egyik, hát más formában jelent meg, a másik pedig a saját folyóiratunkban jelent meg. De végül is megjelentek akkor. Tehát... Hát megjelent valahogyan, hát de hogy más nem mondjak, hát a Lühr professzor, a potsdami kollégánk, aki hát a
területnek az egyik nemzetközileg vezető embere, és az olasz kolléga, aki szintén egy közismert ember, ezek voltak a szerzőtársak, meg a japánok is szerzőtársak voltak, és nem. Tehát a saját leírt szövegünkkel ellenkező dolgot állítottak a bírálatba, hogy mi azt mondjuk, és azt megcáfolták. Persze, hogy megcáfolhatták, Mert hogy nem azt állították. mert nem volt igaz. Hát mi is az ellenkezőt állítottuk. Hát ez olyan szempontból nagyon tanulságos, mert hát több olyan kollégának az elbeszélését ismerem, akiket egy ilyenfajta, vagy hasonló vélemény elkedvetlenít a publikációk közlésétől, de azt gondolom, hogy nem szabad feladni, tehát ha valakinek igaza van, akkor azt előbb-utóbb biztos, hogy közölni tudja. Egy pár szót szólnék a régészetről. Röviden, jó? Az legelső régészeti mérésünk az Velembe volt. A régész ismerős, a Nováky Gyula, meg Vastag, nem tudom még a keresztneve, a Miskolci Múzeumnak a vezetője volt akkor, ott volt rézomlasztás. Tehát az ottani kelta telepnek voltak rézkovói. Hát ez sikertelen volt, mert egyszerűen nem volt elég érzékeny a műszer. Aztán a következő a Sopronba a Jereván lakótelep építése előtt a fölfedezett ugyancsak kelta telepen próbáltunk mérni, ott elég nagy területet mértünk. Hát ott az volt a baj, hogy túl sok volt a kultúr emlék, például egy lebontott, kevéssel azelőtt lebontott épületnek a földbe maradt téglafalait lehetett akkor már a mágneses műszerrel, tehát digitális mágneses műszerrel nagyon gyorsan kimutatni, de hát azt nem érdekelte őket, mert tudták, hogy ott csak éppen nem árulták el, meg egy csomó csővezetéket. De hogy ennél jobbat mondjak, Répcelakon, az volt számomra talán a legemlékezetesebb, egy út mellett mentünk végig, több sorban, sűrűn egymás mellett, és körülrajzoltuk, hogy hol vannak a kohók, nem a salak, hanem a kohónak a fala volt az, ami mindig jelentkezett a mágneses anomáliák képébe. Ott rögtön ásták ki, úgyhogy mire levonultunk, addigra ott voltak a kohók. És még egyet, ami aztán, hát, hogyan mondjam, nemzetközi fórum elé kerül. Ugye Farkán ott ismeretes volt, hogy volt több olvasztókemence. És Gömöri János, meg Ivancsics Jenő, a geológus, tehát Gömöri János a régész, a Sopron keresztes felé vezető út építésekor észrevették, hogy ott a bevágásban vaskokréciók vannak. Hát ezeket nem akarták-e bányászni. Hát ott ugye a hatásában hosszú ideig nem volt tevékenység, végigjárták az erdőt, és találtak ilyen tölcsér alapú gödröket, persze eléggé betemetve, amelyekről föltételezték, hogy a kalandozó magyarok hozták magukkal az Alpok aljában, a München környékéről, a Molasz területről, tehát az kőzet név, azokat a bányászokat, amelyek pontosan ilyen Pingerfeldnek nevezett gödrökkel tárták föl a vasércet. És hát a Harka, ugye az a kalandozásoknak a vezére volt, azok ezeket az embereket letelepítette, és mutatta, hogy hát próbáljanak itt is ilyesmit csinálni. Csinálták is, és a feladat az volt, hogy ott a közelbe találtak egy vagy két, hát mit mondjak, ilyen nyufaskatulányi salakdarabot. Keressük meg a salak származási helyét. Azért ott kevés salak volt, és kevés
kemencét építettek, mert a legnagyobb mennyiségben szállítandó anyag az a víz volt, és a víz az a farkai területen megvolt, itt viszont nem. Tehát itt csak próba olvasztást csináltak. Hát olyan szerencsék volt, az tényleg óriási szerencse volt. Az első mérés beletalált, pont a kelence közepébe, föl is tárták, megvolt, salak is volt, és hát azt az egy kemencét egyszer használták olvasztásra. Ennek nyomán utána, ez a 90-es évek legelején volt, a múzeumkertben még egy ugyanilyen kogóval csináltak Göböri Jánosék próbaolvasztást is, tehát kézi fújtatóval, bőrrel volt a fújtató elkészítve, az unokáimmal mentünk oda naponta nézni, vagy naponta, hát óránként nézni, hogy mennyire tartanak, a végén meg sikerült megolvasztani az ércet. Tehát azt az ércet, amit onnan vettek ki ezeket a vaskonkréciókat. A metodológia akkor megint visszaköszönt az életedbe, édesapád munkássága, és a mágneses feltárás kapcsán így találkozott ez a két terület. Igen, egy kicsit az öcsém, aki szintén kohász lett, a kisebbik öcsém, annak még volt is némi szerepe ezeknek a vaskogóknak. Elég sok helyen, tehát a Burgenlandban is, aztán ahol Koppányvezérnek a fegyvereit kovácsolták Somogyba, ott is próbáltunk mérni, a Kispalatonba, tehát elég volt 20-25 területe. Hát Belőlélte, hogy az unokája régész lesz. Az időm gyorsan elszalad, de még szeretném, hogyha beszélnénk egy kicsit az egyetemi évekről, hiszen a 90-es évek elején visszakerültél az egyetemre, mint egyetemi tanár, és itt a Fizikai és Elektrotechnikai Intézetben. Előtte a tanársegéd is. Hát egy rövid ideig voltam még a végzés után a geofizikai, fizikai vagy tanszéken, amíg el nem költözött Miskolcra, még a költözésbe is segítettem. Na hát ez az egyetemre kerülésnek a története az volt, hogy a METESZ akkoriban még működött, és az elnöke az Gunda professzor volt. Ez egy bérista, Ábrázolókta a filmnek a vezetője, és ő hát hívott meg alelnöknek. És utána Gunda helyére került Winkler András, és akkor ő örökölt, és hát ami elég nagy föltűnést keltett, hogy volt egy olyan fölmérésnek nevezhető, hogy a Sopronban és Sopron környékén lévő kutatóhelyek hogyan állnak személyzet és műszerezettség szempontjából. Hát ez egy elég nagy rendezvény lett, elég nagy visszhangja is volt, mert bizony, hát nem azt mondom, hogy valami nagyon vidám kép alakult ki belőle. Tehát ez valamikor 90 körül volt, tehát a rendszerváltás körül. Aztán hát ugyanakkor folyt az is, hogy METESZ-nek akartak egy önálló titkárt, és oda egy ejtőernyőst akartak beépíteni, ami elég csúnya vitákat váltott ki. A végén szerencsére nem került rá sor. Még akkor te is voltál egy jelölt, ugye? Igen. És hát így kerültünk közelebbi ismerettségbe a faiparosokkal, illetve Winkler Andrással, aki akkor már rektor volt, és ő hívott, hogy a betöltetlen fizikatanszék egy részét hajlandó vennék. Hát én mondtam, én az intézetből nem megyek el, de hát ha az megfelel, akkor foglalkozásként vállalkoznék rá. Hát
így került aztán sor, hát az volt a... És az a legszomorúbb az egészben, hogy az első értekezlet az egyetemen körelgázott az autó, és ami tulajdonképpen a szem problémájának az első aktusa volt. Akkor kapta el az autó, akkor lett a retina leválása, és tulajdonképpen sajnos így ilyen Úgyhogy úgy kezdtem, hogy fél évig alig voltam. Először még, tehát a baleset után még körülbelül egy hónapig, hát a retina leválása még annyit nem kapott, csak el volt törve a karom, úgyhogy föl. De aztán akkor a második fél évre már annyira összekalapálták a selemet, kettes számos szerepélyikkel. hogy a második fél évben már tudtam oktatni. Hát elég más környezet, más körülmények voltak. Természetesen, hát amit elmondtam, amit előadtam hát faiparosoknak, az nem volt valami nagy fölfödözés. Hát régebbi saját feljegyzéseim, illetve a meglévő jegyzetek alapján, például a példatár, bár a példatárral elég sok bajom volt, nagyon óvatosan kellett átszámolni, mert nagyon sok hiba volt benne, de amint kiderült, hogy azért azt, miután 12... Erre, amit összeszedett a példatárával. A példatárból, amiket kiszed Dúzsa Béla féle példatárból, hát sajtóhibák kerültek bele. Nem tudom, hogy most még használják, nem tudom. Nem. És hát amennyit kaptam, kiosztottak rám, tehát úgy ment tulajdonképpen, hogy eredetileg az első időben a 2,5 év fizikából tehát a második fél év közepéig tartottam én az előadásokat, és a elektromos gépeket a Mentes Gyula tartotta, de aztán akkor adódott is, hogy azt is kénytelen voltam én, hát az keservesebb volt, mert hát az bizony elég régen volt. Hallgattam ugyan elektrotechnikát az egyetemi évek alatt, de hát az elég régen volt, meg akkor került a kezembe Boleman professzornak a könyvéből átalakított jegyzet, hát abból elég könnyen át lehetett látni, hogy mi az, amit érdemes elmondani, sokkal inkább, mint egy túlságosan magas színvonalú. Tudnék, eredetileg úgy volt, elég furcsa volt, hogy mintha a második fél év az elektrotechnika lett volna, de hát akkor egy fél év alatt, hát fizikából, az egész fizikát elmondani fél év alatt, hát az szinte képtelenség. Még fél év alatt is nehéz volt. Tehát ez elég... Ja, és még hát volt egy külön probléma, hát a hallgatók, nem tudom most, hogy van, nem tudtak se differenciálni, se integrálni. A matematikai alapok időnként nem olyan stabilak. Ezt kell jönni. De hát a szeptember abból múlt el, hogy integrálni meg differenciálni tanítottam. Ezzel kezdődött. Tehát tulajdonképpen maradt rá 3 hónap az első fél évből, meg bő 2 hónap a második fél évből, hogy az egész fizikát az ember elmondja. Egy ragyogó esetem volt, az mondjam el. Hát voltak olyanok, akik azért valamelyire megtanulták, tehát legalább azon a szinten mennyi elvárható volt. Hát voltak, akik nagyon gyönkék voltak. Volt egy fiatal ember, aki hát látszott rajta, hogy nem sokat konyít a dologhoz, és tudtam, hogy ennek valamit könnyíteni kell a vizsgán, mert hát különben nem fog vele boldogulni. Hát a transformátorról 3 kérdés volt, a 3-at összemondtam egybe, hogy hát beszéljen valamit a transformátorról.
Hát, elkezdi mondani, transz az latinul át, formare az alakítani, a transformátor átalakító. Ebben végére jutott a tudásának. Hát mondom, hát jó, ez igaz, de hát honnan tudja? Hát én a bencőseknél tanultam, Latinul. De ott fizikát is tanítanak a belszés. Hát tanítanak, de azt nem tanultam meg. Hát se konyítanak. Azt a halvány gőz, a sehol semmi. Volt még egy aranyos, ez nagyon szimpatikus fiú volt, dolgozott itt Sopronba, faipari üzembe. Egy nigériai fiú. Ahmed volt a neve, Megderbe. Jó nagy darab ember volt, és amikor zárt hely volt, akkor hát kiosztottam a példákat, hát hogyan mondjam, hát majdnem semmi volt, ami megoldás volt. Hát mondom neki, hogy hát konyban ez. Hát persze magyarul. Azt mondja, nem értettem a példát. Hát angolul jobb, hát angolul jobb lenne. Második zárt hely, külön kapott példákat angolul. Hát, az eredmény megint ugyanaz. Semmi. Hát, most mi lesz? Hát mondom, most angolul volt a példa, meg kellett értenie. Azt mondja, igen, de ezt mi nem tanultuk Nigériába. És ott feküdt előtte a Nigériába használt fizikakönyve, volt benne egy cédula, kinyitom, pont ott nyílt ki, ahol azok a dolgok, amiket kellett volna mondani. Hát mondom neki, hogy hát mégis, hát itt van, hát tanultál. Jaj, hát nem vettem észre. De egy nagyon szimpatikus fiú volt, különben. A hangszerkészítő, aki azt mondta, a professzor úr adja, hogy ja, hát az egy harmadik. szakmához kell, vagy egy Németországban élő hangszerjavító volt. És aranyos színű névjegye volt, és hát onnan eljött ezzel a levelező hallgató ott, és a titkárnő, az Etelkajszer megkérdezte tőlem, hogy hát a muzikális az egész család, hogy valami, az egyik lánya, hogy valami eltörött, vagy azt mondja, csellóval volt valami, és mondja, hogy hát ezt meg tudná javítani. Én meg tudom javítani, de maga nem tudja kifizetni. De arany volt a névjegyek. De hát persze, ez tartott addig, ameddig, hát a látásom is nagyon romlott, meg betöltöttem a 70. évet, hát akkor még egy fél év volt, amit hát úgy jó szándékkal megtartottam, hát abban 2003-ban innen el kellett maradnom. Tehát 12 évig tartott azért. És készítettél saját jegyzetet az óráidhoz? Tessék, készítettél jegyzetet a saját óráidhoz, hallgató? Volt, igen, volt egy jegyzet, benne van most is a gépemben, jegyzetek, az is meg példátár is volt. Hát, hogyan mondjam, egy kicsit lebutított jegyzet. De azért, hát benne volt a legalapvetőbb dolog, amennyire lehetett róla. Szóval sem bennék ebből egy másolatot. Tehát nem aztán most, mikor elmenték? De a Barta Edit épületet ki tudom nyomtatni. Ja, az nem lesz benne, hogy én, amit később észrevettem, hogy elírt dolog volt, vagy valami ilyesmi, azokat javítgatta, de az a példányom már nincs meg, mert Barta Edit elkérte. Ó, hát akkor ez hátán belül van, úgyhogy... Tehát azt én ki tudom nyomtatni. Ha ez itt hátán van, is ki tudjuk nyomtatni ezt, úgyhogy köszönjük szépen. És hát
azt gondolom, az időnk elég jól elszaladt, úgyhogy nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést, bár még nagyon sok témánk lenne, azt hiszem. Úgyhogy szeretnék egy jelképes módon egy üveg borral köszönni. Ez Riesling, úgyhogy fogad szeretettel jöjjön ezt a üveget. Nem kell hátkodni, Istenem, hát be kell, ez magát, de különben estig elmesélne meg az unokáimnak, hogy a Balatonon, ha vagyunk, és én nem vagyok már sajnos, nagyon szerettem úszni, de a derekamat féltre, és mindig van egy őrangyal. És azon már aki vigyáz rá, mert egy rettenetes, furcsa, egy szűk folyosón, és egy nagyon nagy térség, és nem látom, hogy merre megy, és úgy elveszem. És azok úgy élvezik, mert mindig van nekik valami történetet, és szinte függnek tőle már, hogy hadd hallgassák, úgyhogy mesélni, vagy hát nem mesélni, mert valót mond, csak hát így alamázni nagyobb tudát, akkor lassan meg is. Köszönjük még egyszer a Köszönjük, de azért kérdés, azért olyan gamat vágjátok ki, mert